és a világ legerősebb sörét is idehozták. Nagyon extra néz ki. Azt kicentízted. Oda van írva, hogy elvileg Amalfi citromból van. Sziasztok, megérkeztünk Heidelbergbe, és nagyon éhesek vagyunk már, hiszen útközben nem álltunk meg sehol se vacsorázni, hiszen a Merci talált egy nagyon jó kis helyet, a Vetterhaus sörházat, ahol az 1900-as évek végéig kapható volt a világ legerősebb söre. Mára már nem, de még mindig kapható az, ami a Guinness rekordok könyvében is évekig benne volt. Van egy csomó fajta egyéb sör is, ezekből fogunk mi kóstolni, hiszen nem nagyon bírjuk az ilyen 30%-os söröket, az már mondhatni olyan, mint egy feles. Nagyon jó értékelései vannak ennek a helynek. Gyertek és bizonyosodjunk meg együtt róla, hogy jó ez a hely, vagy sem. A belvárosi rész az ilyen kövekkel van kirakva, és nagyon nehéz leparkolni, amúgy nem is tudtunk megállni az utcán, csak a közeli parkolóházba, ami elég sokszintes, le kellett mennünk a -3-ra, hiszen rengetegen vannak most itt, nagyon-nagyon közkedvelt ez a város, és nem csodálom, mert nagyon szép. Amúgy hétköznap este van, és annak ellenére eléggé tele van már így. Ugye azt ne feledjük, hogy nyári szünet van most itt Németországban is, úgyhogy előszeretettel látogatják amúgy országon belülről is ezt a gyönyörű, szép kis romantikus városkát. Az éttermet pedig felhívtuk már délután, de nem tudtak nekünk helyet adni. Azt mondták, hogy menjünk oda, és akkor majd, ha megüresedik egy asztal, akkor majd bemehetünk, de olyan sokan vannak, hogy nem lehet foglalni. Meg is érkeztünk, ez lenne az a Vetter. Most már itt állunk a sorba, úgyhogy remélhetőleg lesz helyünk. Éjfélig amúgy nyitva van a hely. Valószínűleg a konyha az 11-ig csak, de addig be fogunk jutni mindenképpen. Na, kaptunk helyet valakik mellett, de nem az a lényeg, hanem hogy itt ülünk, és viszonylag hamar bejutottunk, szóval 5 percet vártunk ott a sorba. Szerintem egy ilyen próbakörrel kezdhetjük is. A Vetter 33-as sört és a világ legerősebb sörét is idehozták, a 33%-osat. Ez nekem egy meglepetés. Ami 1994-ben volt a Guinness rekord. Igen, úristen, és meg fogjuk most kóstolni, pedig nem terveztük. Hát én abból nem ihatok nagyon sokat, mert még egy kicsit kell vezetni, de nem baj. Van egy világos sörünk, egy barna sörünk, egy szüretlen sörünk és a világ legerősebb sörünk. Melyik sorrendben kezdjük inni? Kezdjük innen. Ez egy sima világos sör, nem pils típusú, tehát nem kesernyés, hanem inkább láger. Kóstoljuk a barna sör. A barna sör nekem az illata az ilyen a tipikus, ilyen bajor, jó csatos üveges sör jut eszembe. Jó. Ez búza, barna sör. Az illata is ilyen jó kis komlós, és akkor most lássuk a 94-es Guinness rekordot. De ez nem is habzott fel, ugye? Nem. Sokan azt mondják most a világ legerősebb söréről, hogy az inkább nem is sör. Mint hogyha ilyen likőr, kicsit ilyen nem szénsavas, és mint hogyha ilyen likőrös íze lenne neki. Karamellás, nagyon jó. Szóval én is olyan sorrendben haladtam, mint a Tomi, és most itt tartok, hogy most a legerősebb, a 94-es világrekord el fog következni. Nekem ez olyan volt, hogy nagyon érződött benne ez a citruskomló. A következőbe az élesztőt éreztem, ebbe a malátát. Most akkor nézzük meg, hogy ebben mi lesz a vezető íz. Ugye közülünk a Merci az ízlelő bimbó, tehát hogy én itt nem is ugyanezeket az ízeket éreztem ki a sörökből, de természetesen ez ugye nincs nagykönyvben megírva, hogy ki mit érezhet. Na, te mit érzel?
édeskés ízű, karamellizált cukrot érezni a legelőször szerintem. És szerinted mire hasonlít úgy, mert ugye nem szénsavas? Nekem így az jön át, hogy Guinness, csak ilyen kicsit több karamellizált cukorra, de nagyon jó mind. Talán viszont amelyik a legjobb volt, nekem az ez. Nekem is az ízlett a legjobban. Neked is? Meg ez a barna. Csak te ugye azt mondtad, hogy ő inkább malátás, én meg azt mondtam, hogy nekem meg a komló, még ilyen citrusosság. Igen, ez szerintem ez volt a citrusos. Nekem ő lágeres. Ez pedig nekem legalábbis. Hát mindenkinek más, akkor igen, ezek szerint. ezért szép, és ezért szeretünk amúgy sört és bort is kóstolni, mert mindenkinek más ízek jönnek ki a szájából. Igen. Beszéljünk egy kicsit arról, hogy hol is vagyunk. Az épület az több 100 évre nyúlik vissza a története. A helynek, mint sörház 1987-re, hiszen létrehoztak egy jó kis éttermet, ahol sörrel lehet az ételeket összepárosítani. Ugye ez volt egy ilyen jó kis ilyen baráti, összeülős hely, ez volt az eredeti elképzelése a fetteréknek, és aztán feltették őket a térképre, ez a 33-as, a Fetter 33-as nevű sör, amivel be is kerültek 94-be a Guinness Rekordok könyvébe, és azóta a sikere ennek a helynek töretlen. Tényleg nagyon sokan járnak ide, aznap már nem is nagyon tudsz foglalni asztal, de nyugodtan gyertek ide ti is, hogyha itt jártok, van kedvetek ezt megkóstolni, és álljátok ki a sorotokat, mert biztos, hogy lesz nektek hely, és egyetek egy jót. Átköltözködtünk ide a sarokba. Kérdeztem az előbb a Mercétől, hogy lehet, hogy akikkel előbb összeültettek minket egy asztalhoz, hogy oda melléjük, hogy ők 2 perccel hamarabb adták le a rendelésüket, és hamarabb megkapták. Ha egyik az ilyen párizsi salátát, vagy én nem tudom mit kért, ilyen hússalátát, hagymával, másikójuk meg schnitzelt. Ugye mi meg fogast, meg csülköt, és akkor Merci azt mondja, biztos a csülködre várunk. Én megmondom neki, szerintem meg a te haladra. Én ezt nem bírom meginni, olyan erős, nekem nem is ízlik annyira amúgy. Nem tudom, hogy miért, talán mert így nem tudom összeegyeztetni ezt az erősséget azzal, hogy én most sört iszok. Úgyhogy én maradok így ennél a zónánál. Szerintem nem tudom, hogy mi lesz ennek a sorsa, de hát itt hagyni nem fogjuk, hogy kell egy áldozati bárány. Megérkezett az étel. Egy egész csülök. Igen, nagyon extra néz ki, és az illata is fantasztikus. És a szakácsig beleverte neked a kést. Azt mondták, hogy lesz hozzá kenyér ugye van itt, csak hogy lássátok, lesz hozzá kenyér is, van itt torma, ez pedig sült krumpli, ilyen hagymás sült krumpli, nagyon extra néz ki. Ez pedig az én fogasfilém, általában. Itt, amikor Németországban vagyunk, vagy dönert eszünk, vagy pedig én halat eszek. Én amúgy szeretem a halat, főleg ezeket a fehérhúsú halakat. Egészséges, meg finom is. Tomi megadott kóstolót a csülkéből, sörrel átitatott csülök, ez is nagyon ízlik nekem. A krumpli kevésbé, de egyébként tényleg attól függetlenül sör, hangulat, a hal, csülök, minden nagyon jó. Elpusztultak az ételek, a csülök is, a halacska is. Igen. Úgyhogy összességében szerintem nagyon jó volt itt ez a sör, az étel, hangulat, minden. Úgyhogy ha itt jártok, akkor gyertek el, kóstoljátok meg. Sunlight on the sea reminds me of where we used to be. Your hair caught in the wind like a sail, you're drifting far from me. Azért most már hűvös van, így este, naplemente után, de itt vagyunk most a Neckar folyónak a partján, ugye Heidelberg az itt fekszik mellette, itt lent a Neckar partján pedig a hattyúk fekszenek, készülődnek lefekvésre. Nézzünk már ott milyen tollfelhő van ott mellette, ott a hátsó mellett. Tépkedik ki a tollai. Tollas bába készülődik.
Hol a szobánk? Várj, amarra kell menni. 112-es segélyhívószám a szobaszámunk. Nézd oda, milyen kis szerelmes lakosztály, oda nézz. Nekem is tetszik, és nekem ez a szállodai szoba is tetszik. Nekem is tetszik. 40 eurót szerintem megér. Én meg voltam elégedve teljesen a mai napi szállásunkkal, mert olyan kedvesek voltak, még reggel megkérdezték tőlünk, hogy minden rendben volt-e, ahogy itt a szállodákban általában szokás megkérdezni az embertől, és ez is egy olyan jó érzés, mert emberszámba vettek. És furcsa is, mert ez csak egy ilyen kis 2-3 csillagos hotel volt. Na mindegy, és akkor most ide feljöttünk Heiligenbergbe, hogy megnézzünk egy náci amfiteátrumot. Mivel itt vagyunk Németországban, nagyon jó pékségek vannak, és most is egy pékségbe vettük meg a reggelinket, mert így sokkal olcsóbban jött ki 2 főre, mint hogyha a hotelnál befizettük volna magunkat egy büfé reggelire, mert ott per főbe került volna 15 euró. Szerintem az sokkal drágább, így meg 2 főre 20 eurót fizettünk, 2 cappuccinóért, 3 szendvicsért, egy ilyen édességért, egy ilyen kis szilvás, pudingos batyúért, vagy micsodáért, és vettünk még otthonra is kovászos kenyeret. Rengeteg férőhely van itt, körülbelül 10 000 férőhelyet készítettek el. Ezeken a helyeken a Thingspiel mozgalomnak a vezetői ősgermán népgyűléseket tartottak, amikor meg akarták erősíteni a nép és a vezetőknek a kapcsolatát, de ez nem sokáig működött. 40 darab maradt meg ezekből összesen körülbelül Németország területén, de mára már csak egy látványosság. És amiket itt előadtak, azok a legtöbbször ilyen propagandabeszédek voltak, illetve színházi előadásokban próbálták népszerűsíteni ezt az ősgermán kultúrát. Végre sikerült leparkolnunk, most már ez a 3. parkolóház, ahova eljöttünk, mert mindegyik tele volt, annyian voltak. Sőt, azért jöttünk el idáig, mert még a többinél még nagyobb volt a sor. Ide meg a legtöbb helyre azért nem lehet beállni, mert ráállnak a vonalra. Azt kicentiszted. Ügyes vagy. Jó, nagy az autó. Nagy az autó, és kicsik a parkolóhelyek. Nézd meg, hogy kiló. Még így is azért közel vagyunk, igyekszünk vigyázni az autóra, de mint mondtam, a legtöbben úgy álltak be, hogy ráálltak a vonalra, hogy még véletlenül se lehessen beparkolni melléjük. Például pont ott szembe ez a jó lelkű autó, hiába van hely, nem tudsz bejönni a parkolóházba, vagyis hogyha ha be tudsz jönni, nem tudsz leparkolni, mert így állnak be. Hogyha Heidelberg városáról beszélünk, akkor sokatoknak is eszébe juthat az, hogy hát az a milliómos város. Ami igaz is, de ez másképp milliómos város, mint mondjuk Dubaj, hiszen az 1300-as évektől itt ugye működik egyetem, működnek itt kutatóintézetek, rehabilitációs központok. Miért is milliómos város? Azért, mert a középkortól kezdve ugye itt működnek különböző oktatási intézmények, és orvosok élnek itt, kutatók élnek itt, meg olyan emberek, akik tanultak, nagyon okosak, az értelmiségi emberek. Több rehabilitációs intézet is működik, ahogy említettem már, és a milliómosok ide járnak gyógyulni. Gyógyszerközpontok telepedtek itt le a 20. században, hogy különböző gyógyítási technikákat és gyógyszereket fejlesztenek ki, hiszen ez a város nem egy nagy város, viszont annál gazdagabb a 2022-es német adatok szerint, Németország egyik leggazdagabb városa. A környezet gyönyörű, nyugodt, az emberek kedvesek, és biztonságos is, szóval minden adott ahhoz, hogy a város gazdag legyen, és nyugodtan lehessen itt pihenni. És egy nagyon különleges épületnél állunk most jelenleg, ami az 1700-as évek vége és 1900-as évek eleje között működött igazán. Ez egy diákbörtön, és ebbe a diákbörtönbe azokat a diákokat zárták be, akik rossz magaviseletűek voltak,
akik csínytevéseket hajtottak végre, és itt vették őket rá arra, hogy viselkedjenek rendesen, és próbálták őket tanítgatni is. És szerintem ez is meghatározta, hogy a városnak az összetételét, meg a kultúráját, hogy a gyerekeket már a fiatalabb éveiktől próbálták nevelni a kultúrára, meg a jó modorra. Szerintem ez nagyon fontos azért. És nem csak hagyták őket, hogy csak úgy felnőjenek, mint sok mai fiatal, meg család, ugye, hogy működik, hogy elkezd nyávogni a gyerek, vagy elkezd valami rosszat csinálni a gyerek, és akkor az iPad, meg a tablet, meg a telefon bele van nyomva a kezébe, meg le van ültetve a tévé elé, és akkor a gyerek meg tényleg nem tud már magával mit kezdeni, meg azt hiszi, hogy majd attól csöndbe lesz. Ezt azért hozzáteszem, hogy ilyenkor nyáron az óvodába, ahol én dolgozom, oda rengeteg arab család jön, arab gyerekek, dadával, meg mi egymással, és azt lehet észrevenni rajtuk, hogy ők egyáltalán nem tudnak viselkedni, teljesen másképp vannak nevelve, másképp vannak szocializálódva, alig vannak együtt a szülőkkel, nem kapják meg a nevelést, a dadák azt mesélik, hogy ők viszont nem is nevelhetik őket, nem szabad nekik semmit sem szólni, hogy mit szabad, vagy mit nem, csak egyszerűen hagyják őket, hogy csinálják azt, amit szeretnének. És ezáltal ők úgy is viselkednek, tévét néznek, számítógépen ülnek, amit mondott a Tomi, hogy az iPad-en, telefonon, stb. És nem tanulják meg azt sem, hogy amit mondjuk kivesz valahonnan, azt vissza is kell tenni. De én viszont próbálom nevelni őket arra, hogy valamilyenféle fajta móddal, hogy ha nem pakolsz vissza, akkor mondjuk nem kapsz cukorkát, meg stb. Szóval igen, itt viszont szerintem teljesen más a helyzet így a neveléssel kapcsolatban. Más kultúra is, azt azért tegyük hozzá. Mercike, nézd, karácsonyi bolt. Be akarsz menni? Menjünk, nézzünk be. Nyár közepe van, de mi karácsonyboltba megyünk be, tök jó. Nem csak karácsonyi cuccok vannak, hanem tök jó ilyen kerámia dolgok, meg sörös korsók itt a másik oldalon. Nézzétek meg azt is. Ez ilyen bajor dizájnú kis kokukkosóra 1249 euróba kerül. Ilyenje volt a nagymamának. Na és akkor most itt ezen az utcán, ezen a sétáló utcán fogunk végig sétálni. Igen. Milyen sokan vannak amúgy. Rengetegen, este nem voltak ennyien, de most így valahogy megjelentek, pedig csütörtök van. Nézzük, milyen extra szendvicsek vannak itt is ennél a péknél. Mi is ilyen extra szendvicset reggeliztünk, rengeteg pékség van amúgy a városban. Van egy olyan kis bolt vagy üzlet, ahol csinálnak neked biolimonádét. Jól néz ki. Oda van írva, hogy elvileg amalfi citromból van. Több helyen vannak kampuszai az egyetemnek, és itt van a belvárosban például az egyik itt mellettünk. És nagyon szépek ezek az épületek, körülbelül az 1300-as évekből valók. Szépen tisztán tartják a várost. Lesöprik az embereket is az útról, ha arról van szó. Szóval viccet félretéve, a város amúgy tényleg nagyon szép, tiszta. És nagyon sok kutyust látunk amúgy. Nem sokára a sétáló utca végéhez érünk. Azt még viszont nem tudjuk, hogy fogunk felmenni a várhoz, mert láttuk, hogy a felvonónál rengetegen álltak sorba, tehát ott az utcán állt a sor vége. Jegyet már nem lehetett venni online, úgyhogy ez még egy kérdés lesz. Lehet, hogy földgyalogolunk, hogyha tudunk. Nekünk ez a sétáló utca vége, másnak a sétáló utca eleje, hiszen itt van a Bismarck placon egy hatalmas nagy ilyen közlekedési csomópont, ahol a villamosok, a buszok megállnak. Itt a Neckar folyó partja van arra kifele, van egy híd, át lehet menni a túlpartra is, és ez is milyen jó, hogy itt egy kis mellék utcán ide van téve egy könyvespolc,
és akkor van megunt könyved, akkor ide tudod tenni, hogyha pedig valamit szeretnél, valamit kinézel magadnak, akkor meg el tudod vinni magaddal. Rengeteg diák van a városban, és itt például 1 euróval olcsóbban tudsz, hogyha tanuló vagy egyetemista, 1 euróval olcsóbban tudsz enni egy jó kebabot. Rengetegen járnak itt bringával. Oda nézzetek, hogy hány biciklit tettek ide le az egyetemi parkolóháznál, ugye itt parkoltunk mi is le. Ez itt pedig az egyetemi könyvtár. Az eleje felújítás alatt van, de mindjárt megpróbálunk bemenni. Bejöttünk a könyvtárba, több mint 3 millió könyv és dokumentum található meg itt. Rengeteg országból is megtalálhatók itt könyvek, köztük Magyarországról is. Éppen ebédidő van, úgyhogy rengetegen beültek valahova enni, és ami itt van mögöttem, ez a Városháza a téren. Ezután felsétáltunk a várhoz, ami már messziről uralja a várost. A 13. században épült, de a háborúk és villámcsapások rombolták le így, és ezért maradt félig romos állapotban. Bent megtalálható a világ egyik legnagyobb boroshordója, ami 220 000 liter, a Gyógyszerészeti Múzeum, és a kilátás egyszerűen mindent visz. Megérkeztünk a Ludwigsburgi kastélyhoz, 15 kilométernyire vagyunk most Stuttgarttól, és gondoltuk, hogy most útba ejtjük, annak ellenére, hogy már sajnos 4 órakor bezárt. Itt sétálni fogunk a kastélynak a kertjébe. Ezt nevezik, ezt a várost amúgy Németország kis Versailles-nak, hiszen nagyon hasonlít a Versailles kastélyhoz. A park 75 hektáros területen van, úgyhogy nem fogjuk mindet bejárni, és ahol leparkoltunk most, az az utca, de arra kell figyelni, hogy amikor parkolsz, akkor ne olyan helyre menjél, ahol ki van írva, hogy Bewohner, mert az az itt lakóknak van, hanem keresél olyan helyet, ahol nincs, és akkor ott meg lehet állni. 1 óra 3 euróba kerül. Ez itt már a kastélynak a kertje mellettünk. Szépen végig van rakva virágokkal, nagyon jó illat van, nagy a forgalom, délután van, ugye mindenki megy haza már a munkából, hát aki végzett, nyilván. És az a neve a kertnek, hogy Blühen des Barock. Szóval virágzik, igen. Nagyon-nagyon-nagyon szép amúgy innen már így a virágok között áttekintve, de majd mindjárt ti is meg fogjátok látni, hogyha ott a kapun bemegyünk. És hamarosan vissza fogunk menni majd Párizsba is, újra készítünk majd onnan videót, hiszen ott már nagyon rég jártunk, és nagyon szeretnénk újra elmenni. A park fél 9-ig van nyitva, 18 órakor a főbejáratnál bezár a kassa, itt pedig automatánál is oldalt meg lehet venni a jegyet, 14 euróba kerül a belépő.
Most pedig már megérkeztünk ide Stuttgartba, és most újra megpróbálkozunk azzal, hogy bemegyünk ide a Turka bácsihoz. És most már megmutatjuk nektek tényleg, mert múltkor elfogyott a hús, akkor nem tudtuk, de most akkor megmutatjuk, hogy milyen finom. Most korábban jöttünk. Szóval bejöttünk ide a Turka bácsihoz, ahova múltkor is már el szerettünk volna titeket hozni. Az ajtóra most nem volt kírva, hogy nincs hús. Lehet is látni, hogy van. És Mercinek ugye az volt az elsője, hogy menjünk először el mellette, mert olyan nehéz mindig itt leparkolni. Nézzük meg, hogy van-e hús. Ha van hús, akkor jövünk. És pont itt meg tudtunk állni az étterem mellett, úgyhogy most szerencsénk volt. 2 tekintetben is parkolóhely is, és húsi tekintetben is. És egy sima ilyen dürümöt fogunk enni, vagy egy dönert, sima szósszal, ahogy kell. Danke vielmals! Itt van a Turka bácsi dürümje. Nagyon finom. Ezt teszi a Merci. Szerintem nagyon finom. Itt tettük eddig a legjobbat, és van benne szósz is, joghurtos, amit hiányoltuk mindig onnan Törökországból, itt most megkaptuk. Ugyanaz a minőség, ugyanaz a szaftos hús, grézöltségekkel, csak szósszal. Nagyon finom. Tényleg nekem ez hiányzott eddig bárhol, ahol lettünk, hogy opcióban itt van, hogy joghurt szósz. Vannak ezek a jó szaftos húsik benne. Vannak benne ezek a szaftos grillzöldségek, saláta. Ez elnyelte többször Németország legjobb dönereset címet, úgyhogy ha itt jártok Stuttgartban, mindenképpen ezt próbáljátok ki. Másodiknak, ha itt nincs húsi, vagy be van zárva, akkor másodiknak pedig azt, amit a legutóbbi, azt hiszem az outletes videóban mutattunk meg. Igen. És 11,5 euróba kerül ez a nagy dög. Az is jó volt, de ezt nézzétek. Grézöltség, meg minden van benne. Nagyon jó. Köszönjük, hogy velünk tartottatok, ha tetszett, akkor nyomjatok egy lájkot, iratkozzatok fel, találkozunk legközelebb. Sziasztok!